napra minden alkalommal. És akkor kálcium, ilyen, olyan, semmi nem segített, csak rosszabbul voltam. Azt hittem, megemészti önmagát a szervezet. Mert ugyanis azok a tudósok tudják, hogy a kálciumot sokféleképpen, attól függ, hogy milyen belső egyensúly van. Miből van több, a lukból vagy sávból, és úgy alakítja át. Mondjuk a kálciumot legegyszerűbb a káliumból. Egy protonhozzáadása, így alakítja a szervezetet. De hogy megnyugtassam, hogy akárki bármilyen tudományosan mondja, sok ilyen tudományos szót használ, melyiket maga se érti, nagyon komplikált, nem kell hinni senkinek, nem tudja semmi. Ezek a szavak csak fedik, leplezik a tudatlanságot, és semmi más nem jön. Nos, ha megnézik, itt van ezek a képek, jó? Mondom. Ez a trichinella, ez pedig az orsóféreg lárvája. Teljesen tudnak belepni az izomszövetet. Ez a szemünk. Ekkora féreg mászkálhat benne. Kieheti az teljesen a retináját. Itt van a érszükület. És amikor beszélnek, hogy szedünk annyi ásványt, vitamint, táplálékkiegészítő, étrendkiegészítő, mondom én megkérdezem a legjobb a biotermékeket. Mondjam már meg, itt van a bél összenövés, ez emberi bél. Ki van közelebb ezekhez a fantasztikusan drága ételekhez? Mi? Vagy ők, akik benne vannak? Úgyhogy itt van a szív, de ezek a vékony, sajnos ugye felmondása, ezek a vékony fehérek, ezek dirofillária és loa, ezek kutyaszív férgek. Tökéletesen megélnek, nem okozzák fájdalmat, csak a szívritmus zavart. Jó, akkor itt van a fej. Ezek a tumorok, ugye a klinikai kép tumort mutatja, de látszik a színéből, de most már felboncoltak és meglátták, hogy orsóféreg petéje, melyiket a szervezet már megölte, a telepeket izolálta, de tumort mutat mindenképpen. Itt van fekete penész. Itt ezek ugye, a mi ágyunk is olyan, mint a patkányágya. Annyira nagy, hogy nem fér a kobakba, ugyanúgy, mint patkánynak. És ilyen hatalmas, mély barazdák vannak benne. És akkor ezek a barazdák itt a sushi kedvelőnél tele vannak férgekkel, apró férgek vannak benne. Na most, akkor itt van mindjárt mondom, hogy hívják azt a... Kölcsönben hajtsa egy picit. Igen. Na jó, rendben van, oké. Jó. A cukorbetegség, majd a epezsugor, és itt van a 22 éves indonéz fiatalember, a halászfiú, Dede. Teljesen benőtte a testét a gomba. És akkor a végén ez a krónos, ugye hallottak krónról, igaz? Amikor már a belek annyira össze vannak, kilyukadnak a belek, és a beleknek a tartalma összekeveredik a vérrel. Na most ugye az orvosok ilyenkor még az élet annyira erős, hogy az ilyen ember még mindig vegetál, még mindig él valahogy, valamilyen szinten mégis él, és akkor az orvosok ugye élete végéig nyomják bele a gyógyszert, hogy elnyomják valahogy. Mert ugye amikor valamelyik része elsavasodik, ott fájdalom jelenik, fájdalom. Azért, mert a szervezet ezen a helyen hisztamint löki ki, és ez jelez nekünk, hogy korrigáljunk, nem jól van az, így korrigálni kell rögtön. Na most a mai medicina ezt a fájdalmat fájdalomcsillapítóval elnyomja, és ezt a fantasztikusan fontos jelet mi nem érezzük, úgy gondoljuk, hogy akkor rendben van, és úgy viselkedünk, hogy minthogyha semmi bajunk nem lenne. Jó, menjünk tovább.
Tovább. Tehát ezek nem külön betegségek. Ezek mind anyagcserezavar. És itt van az elfolyott itt van ez az ember, akit mindenki ismeri a pasztőrözésből. Ez az ember egész életében gyógyítással foglalkozott és biológiával. Nem volt orvosi diplomája, soha nem tanult biológiát. És most is az ő fogyatékos, káros, kártékony elmélete, a vírus elmélete, amelyekkel a gyógyszeripar kiszolgálta, és azért a gyógyszeripar pénzet kiemelte, felemelte, és mai napig ő a szent tehene a nyugati orvoslásnak. Ezt tanítják az orvosoknak. Nekem egyszer jött egy ilyen körlevél, hogy halott orvosok nem hazudnak. Akkor volt ez az adat, hogy bárhol mértek. Kenyában, Egyesült Államok, Oroszországban vagy Magyarországon. Átlagosan 20 évvel kevesebbet élnek, mint ebben az országban az átlag ember. Most ez a levél, amikor akartam kinyitni, még egyszer eltűnt. Mondom, küld már vissza nekem, azt mondja, nálam is eltűnt. De hála Istennek ez a Valach, aki ezt az előadást tartott, az Moszkvába tartotta az előadást, és az meg volt orosz nyelven. De hát halott orvosok nem hazudnak, ott ez van, hogy gyógyszeripar megrendelésére készül a tananyag, ezt tanítják, hogy kívülről, de senki nem találta honnan. Megtámadnak bennünket mindenféle vírusok, baktériumok, szóval valamiféle kórokozók, és bárkit megbetegítenek. Nos, ha így van, akkor kérdem én, hogy vagyunk itt a Földön, amikor annyi járvány volt, ez a sok pest is, még mindenféle kolera, még spanyolnátha, és így tovább, és így tovább. Nem lenne már egy túl élő sem, mert ugye érintkeztek, gondoztak, temettek, gyógyítottak, stb. Stb. Úgyhogy Pasteur szerint tanítják az orvosokat, ők ezt tudják, ezt továbbítják felénk, írják fel a gyógyszereket, és még egy rettenetes nagy bűnt meg kell említeni. Nem tudom, volt valaki a februári előadásomon itt, a mai között? Nem volt senki? Na jó. Akkor említettem ezt a madárinfluenza elleni oltást, amelyiket legyártottak még 1947-ben egy titkos katonai laboratóriumban Egyesült Államokban, és akkor még akkor, 47-ben, még akkor kiszivárgott 17 benne lévők, szóval közel álló megbetegedett, egy belehalt. És az ilyen rettenetes mennyiségű vírusokat, ami hadi biológiai fegyver, a túl népesedett földünket akarják megszabadítani a felesleges szájaktól. Ez a helyzet. Ha valaki ez most durvának tart, akkor olvassa el a John Colemannak a könyvét, Bizottság 300. Én most itt csak megemlíteni tudok, de ott nála, ez egy brit hírszolgálatnak rendkívül magas rangú tisztviselője, de